Hasszuna kultúra. Időszámítás előtt 6000-től időszámítás előtt 5000-ig. A Hasszuna kultúra Észak-Mezopotámia egyik legkorábbi névadó lelőhelyéről, Tel Hasszuna, Moszul környéke. Elnevezés régeszirti kultúrája, amely az időszámítás előtt 6. évezredben, vagyis kb. Időszámítás előtt 6000-től 5000-ig között virágzott. Hogy értsétek, a Hasszuna és a Tel Halaf, illetve az ubai civilizáció egy időben létezett, de egymástól távol, és csak kereskedelem lehetett köztük. Talán az ubaid civilizáció inspirálta a másik két birodalmat. Mindhárom civilizáció a mezopotámiai fennsíkon volt. Főbb jellemzők. Földrajzi elhelyezkedés. Észak-Irak. Főként a mai Moszul környéke. Eredet. A Hasszuna kultúra a Zargosz hegységben korábban létező Dzsamó kultúra folytatásának tekinthető, mintha az leereszkedett volna a hegyekből a síkságra. A Dzsamó kultúrával külön fogunk foglalkozni. Települések. Kisebb falvak, agyaktéglából épült házak, amelyek néha közös tárolóhelyiségekkel és kemencékkel rendelkeztek. Gazdaság. A lakosság főként földműveléssel, búza, árpa, lencse és állattenyésztéssel, juh, kecske, szarvasmarha foglalkozott. Kerámia. Jellegzetes, kézzel formált, díszített agyagedények, amelyek a kultúra egyik legfontosabb régészeti ismertetőjegyei. Eszközök. Kőeszközök. Csiszolt kőbalták, sarlók, örlőkövek. Fémhasználat. Egyes források szerint már ezet is olvasztottak, de a fémművesség még nem volt elterjedt. Valószínű, rézolvasztást úgy került bele ebbe a birodalomba, hogy az ubaidoktól átvették. Tehát nem mindenki vett át, csak bizonyos csoportok. De nem terjedt el, gondolom vigyáztak a tudásra. Társadalom. A közösségek viszonylag kicsik voltak, de már megjelentek a közös tárolás és élelmiszer felhalmozás jelei, tehát élelmiszertározók, ami társadalmi szerveződés fejlődésre utal. Történelmi jelentőség. Átmeneti szerep. A Hasszuna kultúra fontos átmenetet jelent a hegyvidéki neolitikus közösségek és a későbbi fejlett mezopotámiai civilizációk között. Utolt kultúrák. A Hasszuna kultúrát Észak-Mezopotámiában a Szamara és a Halaf kultúra követte, míg Dél-Mezopotámiában az ubaid kultúra jelen volt. Etnikai hovatartozás. A kultúra népességének etnikai hovatartozása ismeretlen, de nem sémi és nem is sumér népesség volt. Talán ubaid kultúrából elszakadt csoportok hozták létre. Összefoglalás. A Hasszuna kultúra az első jelentős mezopotámiai földművelő kultúra, amelynek fejlett kerámia művessége, földművelése és közösségszerveződése megalapozta a későbbi nagy civilizációk, uruk, sumér kialakulását. A kultúra a termékeny félhold északi peremén, a mai Észak-Irak területén jelent meg, és jelentős szerepet játszott a neolitikus forradalom mezopotámiai szakaszában. Kapcsolatban állt az ubaid, a Tel Halaf civilizációval, de ezektől keveset vett át. Istenábrázolásai nem voltak, és a kultúra a mezőgazdaságra fókuszált. Olyan igazi mezőgazdasági társadalom volt. Elmélet. Az ubaid civilizáció az istenek hozták létre, és tették nagyon fejletté. A Hasszuna kultúra birodalomban nem voltak istenek, és a fejlődés maguknak köszönhették. Igen valószínű, átvettek tudást az ubaid civilizációtól, de megmaradt a természet közelsége és az emberi értékrendek. Semmilyen isteni befolyás nem érte. Ezért nem is alakult ki az erős hierarchia, sem uralkodói vagy papi osztály. Köszönöm a figyelmeteket,
Kommentelni tudtok a videó alatt. Sziasztok!